van. Meg vagy, Snaker. Hé, jót úsztál. Tessék, fogd meg! Nehogy baj essen annak a szerencsétlen teknősnek. Amikor már azt hittük, hogy leküzdöttük a krízist, Ereszt. megkezdődött egy újabb. Hol az apád, Louis? Apa, ébredj! Mi az áll? Mit csinálsz? Hányszor mondtam már neked, hogy nem szabad leskelődni egy vasalódeszkán alvó katonára? A falad, apa! Szivárog! Tudod, mi a teendő, ugye? Igen, tudom, mi a teendő. Rendben! Katonák, ébresztő! Pakolni, indulás! A bárka süllyed! Köszönjetek el Noétól! 15 percen belül az Anderson tavon hajókázunk. És akkor elképesztő dolog történt. Ahelyett, hogy magasabb helyre mentek volna, Gyerünk, nők, gyerekek előre! Hé, mit csináltok? mindenki úgy döntött, hogy marad. Hé, Anderson, van ásód? Ezt add Wilsonéknak. Mindenki kiment a zuhogó esőbe, és megpróbálták helyrehozni a falat. Gyorsabban, mindjárt betör! Nem megy, apa! Valami erősebb kell, mondjuk beton, vagy cement, vagy... Kér valaki édes burgonyát? Ez az! Adj egy kis édes burgonyát, drága, jó? Éhes vagy édesem? Talán túl sok keményítőt tettem bele. Ez bevált! Figyelem! Megvan a megoldás! Édes burgonya! Halljátok? Édes burgonya az én édes kis feleségemtől. Louis! Gyorsan osszd szét! Van még, drágám? Tudom, hogy igen. Hát, már csak néhány maradt. Persze van még a pincében. Fárasztó éjszaka volt, de megérte küzdeni. Mi az? Szövömre. Ilyen fárasztó gyakorlatot még nem pipáltam. Mi az? Na, ébredj, Louis, ébredj! Oda néz! Győzelem, Louis, győzelem! Azt hiszem, az édesanyád édes burgonyájával és az én mérnöki zsenimmel sikerült Móresre tanítani az árvizet! Ez remek, apa. Most már alhattok tovább. Hát arra most nincs idő, Louis. A következőt kell tenned. Fogj egy felmosorongyot, egy szivacsot, meg 1 tonna papírtörülközőt, és találkozunk a ház előtt. Mit csinálunk, apa? Louis, most jön a java! Kedves volt önöktől, hogy elszállásoltak. Ó, ugyan szívesen. Ha a nyáron lesznek tornádók, akkor is átjöhetnek hozzánk. Köszönje meg a férjének is. Megfogom. Hát menjünk, drágám. Biztos, hogy otthon nagy a felfordulás. Viszlát! Anderson! Mi történt? Egy kis ajándék az új szomszédnak. Jensen patológus ide vagy oda, nincs harag. Ó, köszönöm. Szóra sem érdemes. Menjünk, Louis, dolgunk van. A Wilson házban is nagy a felfordulás. Elkél a szomszédi segítség. Öregem, köszönöm. Szívesen. Találkozunk a suliban. Várjon, önökkel tartunk. Az az érdekes a természeti csapásban, hogy elpusztítja a szomszédságot, de ugyanakkor össze is hozza az embereket. Kér valaki édes burgonyás szendvicset? Persze, ettől azért megmaradnak az alapvető konfliktusok, amelyeket még egy árvíz sem moshat el. Meghalok! Meghalok! Ez a kabaré! Ugyan, Jensen, hát tudom, hogy nem női ruhában van, de ez akkor is vicces, Jensen! Ettől röhög a sítes, nem tudta? Akkor is eljárt szórakoztatni minket, amikor a seregben bizony eléggé magunk alatt voltunk, igen. Az ember az olyasmit nem felejti el. Az átszádás miatt sárral volt beborítva az arcom, de annyira megnevettetett, hogy lejött. Ennyire jó volt. Nekem nem. Hogy érti azt, hogy magának nem? Bob-hop maga a kabaré? Nekem nem tetszik. Mi? Hát mit tud maga? Maguk patológusok mindegyformák, hát nincs humorérzékük. De van humorérzékem, maga halálra nevettet. Ennek még egy hulla is nevetséges. Egy hulla a boncteremben. Megmondom én, mi a nevetséges. Hope! Ő tudja, mi a kabaré. Ő aztán vágja.
de remélem, ha meghalok, nem az ő kezébe kerülök. Nem kell nekem, hogy még aztán is szurkáljanak. Nincs nekem arra szükségem, nincs hát. Louis, jegyezd meg, hogyha meghalok, ne ez a Jensen legyen a patológusom. Mindenképpen egy háborús veteránt kérek, azok megértenek, tisztelik a háborús sebesüléseimet. De